Sziasztok, Nara vagyok. Egy új videóval jövök, inkább ilyen reakció videó félig meddig, de már muszáj volt megcsinálni, mert sajnos az muszáj volt megcsinálnom, mert sértette a becsületemet és a történetemet így megalázni, amit már 15 éve csináltam, és senki nem tudta. Szóval igazából az Inuyasháról lenne szó, a Démon hercegnőről, vagyis az új folytatásáról, amit láttam már olyan 3 hónapja vagy 4. Lehet, hogy több hónapja lehet meg, hogy lesz ez a Démon hercegnős, ami úgy mondván, hogy folytatása lesz, de nem is. És ez most Narashoma és Sesshomaru nevébe csinálom, mert úgy gondolom, hogy ez nem igazságos velük szembe, vagyis igazságos velük szembe. És most mondhatjátok azt, hogy bolond vagyok, jönnek a rossz kommentek és egyebek, szóval, de ezt muszáj volt elmondanom. Szóval, hogy mondjam, olyan, mintha ellopták volna az én történetemet, amit 15 éve csinálok, vagyis 12 évesen láttam az Inuyashát, és tudjátok, van az első látásra szerelem, és az pont Sesshomaruval történt meg, ez az első látásra szerelem. Mikor láttam 12 évesen az Inuyashát, én akkor elhatároztam, hogy csinálok egy folytatást nekik, és el is kezdtem írni a folytatást, de mivel kicsi voltam, és egyebek, ugye csak rajzolni tudtam, és még nem tudtam így grafikus munkákat csinálni, meg ilyesmi. Sajnos most vagyok abban a fázisban, hogy majd el fogom kezdeni a grafikust, és tudok én is ilyen animéket csinálni, mondjuk úgy. Szóval már itt az én koromban, mikor a jelenben vannak, vagyis most van jelen, abban már Sesshomarunak és Narashomának 2 gyereke van, egy fiú és egy lány. És már ugye a középkori Japán fejlettebb sokkal, és ugye most az én karakterem nevébe beszélek, mert nagyon csalódva és megalázva érzi magát. És nagyon szomorú, már 2 hete, ugye mindig ezt a történetet megálmodtam. Mikor láttam az Inuyashát, utána megálmodtam ezt a történetet, és azóta is szoktam álmodni az én karakteremmel, és Sesshomaruval, mint kívülálló. És ugye, szóval, Sesshomaru jó, Narashoma már 2 hete depressziós, mondjuk úgy az álmomba. Mert Sesshomaru neki a mindene és elszakítsátok tőle kb. És igen, most mondhatjátok ezt, hogy Sesshomaru kitalált karakter, és egyebek. Szóval nem valós. De Nara az pont nem úgy kell elképzelni Narashomát, hogy csak most kitaláltam és papíron lerajzoltam és úgy született meg, hanem olyan valóságos volt ezek az álmok Sesshomaruval, mint amilyen valóságosan itt tudok veletek szembe. És ugye ennek a történetnek még, amit én csináltam akkor, és ugye még nem bírtam sajnos folytatni, olyan 15
évesen, 16 évesen írtam utoljára. És már ugye ez van 15 éves vagy több ez a sorozat történet. És ugye én ezt folyamatosan álmodom, ezt a történetet tovább, és olyan valóságos ez a történet, mint ahogy mondtam, én itt ülök. És ugye, mivel Sesshomaru ugye azt mondtam, hogy most bolondnak fogtok nézni egy kitalált karakter, neki nincsenek érzései, csak egy betáplált valaki. Az álomban teljesen más az a Sesshomaru, amit ti láttok, vagyis látni fogtok, vagy láttok. Szóval Nara és Sesshomaru között egy olyan kapcsolat született meg, ami igen erős. És úgy mondanám, náluk olyan ez a szerelem, mint egy időtlen szerelem. Soha nem ér véget, és egyebek. Szóval ilyen nagyon erős szerelem kötés van köztük. És akkor elmondom, hogy én hogy képzeltem el ezt a történetet, ami nem örülök neki, mert tudom, hogy ezt a Inuyasha-nak a harmadik részét vagy folytatását lehetne még jobbá csinálni. Szóval ez ilyen semmilyen történet. Ilyen örülök is neki, hogy folytassák az Inuyashát, de én tudom és érzem, lehetne ezt jobbá csinálni. Ugyanúgy az én történetemben Inuyasha-nak Kagoménak lesz gyereke, akkor Minukónak, Sangónak is, akkor már itten Narashomának is, és Sesshomarunak is lesz 2 gyereke, egy fiú és egy lány. És ugye, szóval nekem is ugyanígy folytatódna a történet, amit én kitaláltam tovább, de mivel ez nagyon igazságtalan velük, hogy szétszakítotok vagy inkább a készítőknek mondom ezt a véleményt, szétszakítanak egy családot, ez nagyon csúnya tőlük. Igen, egymagam csináltam meg ezt a harmadik, úgymondván nem létező történetet. Ugye 15 évesen egymagad egy ilyen nagy animét nem tudsz megalkotni. És egyebek. Szóval még most csinálom még az ilyen rajzokat és egyebek, és soha nem értem a végére. Szóval Narashoma annyit fog szenvedni a történetben, hogy ahogy mondtam, ez szerintem jár neki egy ilyen megbízható ember, aki teljes mértékben támogatja és szereti és egyebek, mivel Narának nem lesz családja az én történetemben, szóval teljesen egymagára marad és meg fog őrülni, és ugye Sesshomaru és Nara az én történetemben tanítvány és mester lesz, és Sesshomarunak az útját Narashoma végig fogja kísérni, és mivel Narashoma teljesen le fog épülni, és elveszik és minden, ő általa fog óra Narashoma lenni. Szóval utána Sesshomarut elveszítek Narashomától, és igen, elveszítek Narashomától, most a gyerekekről ne beszéljünk az én történetemben, olyan, mintha megölnétek a karakteremet, kb. És ahogy mondtam, az álomba, amit megálmodtam, mióta megjött ez a másik sorozat, a Démon hercegnő, azóta érzem azt, hogy mind a ketten az álomba szenvednek, mert olyan különleges kapocs jött létre Sesshomaru és Narashoma közt,
ami se veled, se nélküled. Szóval mondjuk úgy, hogy mi lenne ez a folytatás. Na igen. Szóval remélem, hogy ezt el fogjátok küldeni az alkotóknak, és valamit változtatni fognak róla, vagy rajta a Démon hercegnőn, mert ez egy, amit láttam, hogy majd mindenki meghal, és nem tudni ki lesz az anyukájukatoknak a két Sesshomarunak a gyerekének az anyja. Ez mi? Meg hogy tűzbe fogják elveszteni egymást, két gyerek is úgy találnak egymásra. Ez a történet, ez ilyen nem olyan, mint egy ilyen hazug történet lenne az egész. Bár szerintem tudni fogjuk a történetben úgyis, hogy ki lesz sajnos vagy igen, nem sajnos, vagy sajnos a gyerekeinek az anyja, persze Ordin lesz. De igen, szóval muszáj megvédenem az én történetemet, amit úgy érzem, hogy elloptak tőlem, amit már 15 éve csinálok egymagam. És igen, pinceresen is fenn vannak nem mindkép, de fenn van Narashomaról, Sesshomaruról pár kép. Szóval visszatérve, az álmomban ugye megálmodom ugyanúgy Inutashinoval és az apjával ezeket a részleteket, és ugye Inutashino is és Narashoma is, mivel Sesshomarunak végig fogja kísérni az életét Narashoma, és utána hatalmas szerelem lesz vagyis kettőjük kapcsolatában, és gyerekük is lesz. Szóval annyira beilleszkedett a családban Narashoma, hogy mi lenne elszakítani a családból. Mivel Inutashino is jól ki fog jönni vele, szóval nagy-nagy barátnők lesznek, vagy barátok lesznek, és ugyanúgy Inutashino is viszi magával a csatába, nagyon jó el lesznek, szóval nagyon jó és ilyen apa-lánya kapcsolat lesz közöttük, bár ugye mikor majd ilyen félidőnél tartunk, vagyis az eredeti sorozatnak a vége fele, akkor fog kiderülni, hogy valami rokon Narashoma nekik, de akkor azt még az elején nem fogják tudni, vagyis az apja az nem fogja elmesélni Inuyashának, meg Sesshomarunak, hogy Narashoma az honnét jött, egyebek. Majd úgy később. Szóval ő olyan karakter, Narashoma, aki mindenki tud vele azonosulni, és szeretni. És igen, az álmomban is azt mondta Inutashino, hogyha meg is születik ez a valami sorozat, akkor is jobban örülne neki, hogyha valaki olyan lenne a fia mellett, aki igazán szereti és támogatja, és egyebek. Igen, ez most furcsán hangzik, hogy én ezeket most így elmondom nektek, de ahogy mondom, ez a történet és ezek az álmok, amiket én álmodok ezek a karakterekkel, és érzem az érzésüket, még ha kitalációjak is, mint ahogy itt ülök, olyan valósak. Szóval Narashomát Sesshomaru nem azért fogja szeretni, mert tökéletes ő is, és szép, szóval a világon a legszebb nő,
mondjuk úgy, hanem azért, mert ő általa sok mindent meg fog tanulni, új dolgokat fog megtanulni, és na, Sasamarunak Nara egy olyan karakter, aki pont az ellentétje, szóval tudjátok, az ellentétek vonzzák egymást. És na akkor... És ebből lesz egy ilyen nagyon erős kapcsolat közöttük. Szóval nagyon jó el lesznek, és nem fognak tudni egymás nélkül élni. És ezt meg is tapasztalom az álmomba, mert én kívül, olyan, mint a néző, én kívülről nézem ezt. Szóval, akkor beszéljünk az én karakteremről, Nara Shomáról, akit már mondom, 15 éve tervezek a sorozatba, de most leszek grafikus, vagy most fogom tanulni a grafikust, és akkor ezeket a részleteket, amiket rajzoltam és kitaláltam, meg fogom nektek biztos csinálni. Szóval nem fogom egy szó nélkül hagyni ezt a egészet. De már annyira bosszantott ez az egész, amit láttam, ez a semmilyen sorozat, és beleolvastam, akkor még jobban elkezdett bosszantani, hogy ez mi. Ebből többet is lehetne hozni ebből a sorozatból. És elvileg a démon hercegnőt azt én alkottam meg. Mert Nara Shomát is úgy alkottam meg, hogy ő is hercegnő lesz. Vagyis még az sorozat, vagyis a történet elején még nem lesz hercegnő, hanem majd egyszer kapni fog egy levelet vagyis az apja hagyott hátra majd egy levelet neki, ami majd említi, hogy van egy vára, amit Narára fog hagyni. De előtte ugye meg fog halni Nara, mert nem élő halott még, meg semmi. És igen, és ugye már akkor már királynő lesz, vagyis már mikor meghal és az alvilágba fog felébredni, akkor már ő pont utána hercegnő lesz, mert ő fogja irányítani a ment, az alvilágot és minden mást, szóval hatalmas démon királynő lesz. Ugye, és legyőzhetetlen lesz, szóval végtelen hatalma van Nara Shomának, halhatatlan, senki nem tudja megölni. És egy nagyon ügyes harcos. Szóval igen, de ez majd nagyon később fog majd nála kialakulni, mert majd fejlődik, és majd egyszer elmegy a csúcsra, ugye? Szóval ő egy hatalmas királynő lesz, de nem azért, mert szép, meg egyebek, meg nagyon sok ereje van, vagyis végtelen hatalma van, nem azért fogják pont szeretni a Sasamaru is, meg a többiek is. Meg nem azért lesz királynő ő, mert a hatalma véget, hanem pont ezért, mert ő olyan nagyon 2000 éves lesz Nara, kb. Vagy a hullájébe számoljuk. Mivel Sasamaru az 400 éves, és kb. Nara Shoma 2000 éves. És valahogy itt találkoznak majd. Igen, de most ezt majd elmesélem az egész sorozatot, szóval ez egy több órás videó lesz, készüljetek föl. Szóval Nara Shoma egy olyan, vagyis külsőleg úgy néz ki Nara Shoma, az én karakterem, hogy ugye tudja változtatni a magasságát, de amúgy
Sasamarunak a idáig ér, szóval így a vállán így átlát még, szóval akkora. És ugye kidolgozott teste van, vagyis látszik, hogy dolgozott érte, szóval jó fizikuma van, akkor úgy mondom. Külsőleg, és nagyon szép, és gyönyörű tengerkék szeme van, és gyönyörű fekete hosszú haja. Igen, egy kicsit büdös, de ilyen homokóra alakja van. De Narasoma, ha már pont így eszembe jutott, és beszélek a karakterről, amit én terveztem, már remélem, hogy ezek, bocsássatok meg, közben itt annyi papír van, hol van? Most akkor mutatok egyet Narasomáról, és Narasomának majd ki fog alakulni egy kettős személyisége, ugyebár, szóval ő lenne Narasoma, és majd tudok nektek többet mutatni. Na igen, a másik személyéről, illetően Narasomának lesz egy magatív énje, ugye, aki élő halott, vagyis úgy a negatív énje, hogy lesz egy gonosz énje, aki néha előjön, néha nem, szóval küzdenek így egymással az az én is így belül, mert egytesben a gonosz énnel és a jó énnel, és az küzdeni fog így is egymással, mert két személyiség nehezen fér meg egymás mellett. Szóval akkor mikor átváltozik a másik énjének a gonoszabbá, akkor kb. Így néz ki, vagyis nem, bocsánat, ez nem is jót mutattam. Szóval itt van, így néz ki a gonosz énjének változik át, hogy egy kicsikét sápadtabb lesz, vagyis nem ilyen barnás bőrű lesz, ilyen halas színe lesz, akkor fekete lesz a szája, és milyen ijesztő feje lesz, nem az a nagyon kipi, vagy horror feje lesz, csak az a nagyon ilyen gonosz feje lesz, szóval fekete a szeme, és ilyen izzó, piros a szemszíne, de a szeme maga fekete, csak itt az a karika lesz ilyen piros izzó karika, akkor látszik, hogy ő nem a jó nara, hanem ő a gonosz nara, és mikor átváltozik teljesen démonná, akkor egy ilyen sarkán szárnya lesz, vagyis egy ilyen hatalmas sarkán szárnya van, ami mutatom, ilyen, csak hatalmasabb szárnya van. És ugye csontfarka van, vagyis az fog kinőni a gerincéből, és hatalmas szarvai lesznek. Ugye, mert Narasoma a sárkány évébe fog születni, és szóval igazából majdnem, hogyha átváltozik a rossz színének, majdnem úgy néz ki, mint egy sárkány. Szóval igazából, ha a szárnyat nem akar elővenni, akkor nem veszi elő, akkor csak is sima emberi alakban van. Ha meg át akar változni teljesen, akkor ugye ezek előjönnek a szárnya, meg a szarva, meg mindene. Kb. Szóval Narasomat már egy ideje én tervezem.
Szóval, de Narasomat visszatérve nem ezért fogják szeretni, mert kegyetlen és pszichopata a másik énje, és néha horrorisztikus, hanem azért, mert nagyon képzett. Tud vezetni, nagyon jól ért a különféle fegyverekhez, akkor maga csinálja a páncéljait, szóval ő a tökéletesség, szóval mindenhez nagyon jó ért. Meg van neki tapasztalata, vagyis ő már nagyon tapasztalt az életbe, de igen, visszatérve, de és nagyon jó harcos, hozzátenném, nagyon jó harcos, mert és nagyon minden nyelven tud beszélni, és nagyon jó harcos, mert náluk, ahol ő élt a történet szerint, Narasoma, ottan különféle harcművészetek vannak, és ő jártas bennük, szóval neki nincsen konkrétan egy harcművészete, hanem neki ő többet tud használni a harcokban, vagyis figurákat tud a harcban, mert igazából a harcművészetben jártas majdnem minden. És ő tudja váltogatni, de igazából, ha magát Narasomát nézzük, makacs, nagyon büszke, önfejű, de nagyon segítőkész és dolgos, mivel Narasoma ugyanilyen nemes családból fog jönni, mint Sasamaru, de Nara nem fogja megkülönböztetni a gazdagot a nemestől, hanem inkább segíti a alacsonyabb rendűeket, a nem nemeseket, szóval mindenkit elfogad úgy, ahogy van. És ugye nagyon laza, Narasoma, jó a humora, hát kinézetileg rideg, ugye, mint Sasamaru, de aki megismeri, az nagyon nagyon egy szerethető ember Narasoma. Mit mondtam, rideg, akkor nagyon laza, akkor nagy dumás, mert ha valami nem tetszik neki, akkor a szívén, az a száján, szóval úgy oda mondja a szavakat, ha kell. Szóval neki nem muszáj harcolnia az ellenséggel, hanem szavakkal is el tud bánni az ellenséggel, úgy, hogy hazamegy kb. Azért mondom, hogy nagy dumás. Szóval meg mondtam, hogy ugye büszke, de nagyon igazságos. Szóval ha lássa, hogy valaki nem igazságos a másikkal, akkor Nara megvédi azt, ami fontos neki, vagy aki fontos neki, vagy valamit, vagy valakit megvédi mindenáron. Szóval ő nem ismeri azt, hogy nem ismeri a bukást szavát. Narasoma olyan, mint egy főnix, aki feltámad, ha eltapossák, ő feltámad. Szóval igen, Narasomával úgy mindenki tud azonosulni. Direkt olyan karaktert csináltam, aki mindenki tud azonosulni. És ugye pont ezért fogja szeretni nagyon Sasamaru, mert ő teljesen más Narasoma, mert ő a modern világból jött. De ő se szereti Narasoma az embereket, mert sokat szenvedett tőlük, szóval
Szóval ezt így megtanulják Reed által. Szóval a sorozatba sokat lesz Sasamaruval, vagyis nem a sorozatban, hanem a történetem szerint sokat lesz Sasamaruval, és Inuyashára is sokat fog vigyázni, szóval Inuyashával is nagyon jó havarok lesznek, és Sasamaru is. Szóval ő Narashoma dilinyós, még akkor is hajó, de pont ezért fogja mindenki szeretni, mert mindenki talál egy olyan valamit, kapcsolatot vele, aki mindenki tud így, mindenki magának érezheti Narashomát. És ugye, pont ezért fogják szeretni, pont a élő halottak is, vagy azért fogják pont elfogadni az élő halottak is királynőjüknek, és a népe is, ahol majd hercegnő lesz a várába, és egyebek. Szóval ő pont egy ilyen legendás hős, Narashoma, mert és pont ezért fog ilyen legendás hős lenni, meg tisztelni fogják nagyon is, és becsülni a királynőt, mert ő pont olyan karakter, aki mindenki felnézhet. És igen, Inuyashával is nagy barátok lesznek, mert kiskorában őre is néha vigyáz, meglátogassa, de ugye, és tanítani is fogja őket harcművészetileg, és máshogy is fejlődnek. Persze akkor is meg lesz közöttük a testvérharc, Inuyasha és Sasamaru között, de tudja, hogy Inuyasha tudja, hogy Narát megérte befogadni hozzájuk, szóval ők egy ilyen nagy család lesznek, majd Inuyasha, Sasamaru meg az anyja, mikor oda kerül Narashoma, akkor innen még nem találkozik Sasamaru, de annyira már megszokták, hogy Narashomát a család, persze az anyjával elsőnek nem fognak nagyon jó kijönni, Sasamarunak az anyjával, mikor Narashoma oda kerül, mert Narashomának néha van egy ilyen bunkós stílusa, sajnos, de utána nagyon jól el lesznek ők is, és ugye Inuyasha azt fogja mondani Narashomának, hogy örül neki, hogy befogadta, és most már egy olyan személy lett a család életébe, aki fontos szerepet játszik, és nem küldeni el semmi pénzért, mert sok mindent tanultak a fiai tőle, azáltal, hogy találkoztak, és Inuyasha is sok mindent fog tanulni tőle ezáltal. Igen, de itt vannak a rajzok Sasamaruról és Narashomáról. Szóval ezt nem mondjátok, hogy ezen nem látszik, hogy mennyire szeretik egymást. Igen, szóval ott tartottam, hogy szóval Narashoma a család számára van nélkülözetlen lesz. És ugye, ugyanígy fog menni a történet, az eredeti történet.
mint ahogy kell, de Sasamaru pont, meg lesz Sasamaru is pont Narashomával majd király lesz, vagyis majd ott ha Narashoma véletlenül meghal, de nem tud meghalni, mert élő halott és halhatatlan, és Sasamaru is örökölni fogja, amikor Narashoma még szűz, akkor úgy mondom, és meg fog történni az aktus közöttük, akkor Narashoma át fog ruházni neki egy kis hatalmat Sasamarunak, és Sasamaru még erősebb lesz, ő is halhatatlan lesz, és tud pár képességet. Szóval nem csak kutya démonnál fog átalakulni Sasamaru, hanem többféle állattal is át tud alakulni, és ilyen különféle erősségei lesznek. Igen, Narashoma az ugye, mivel élő halott, neki olyan támadásai vannak, hogy savat tud köpni, vagyis a szájába savat tud köpni, és a szájából tud ilyen savat ereszteni, hogyha akar, akkor mindenféle állattal át tud változni, de legtöbbet a sárkányt használja, akkor méretét tudja váltogatni, tud így telepatikusan beszélgetni a másikkal, akkor szemmel tud ölni, akkor tud varázsolni sok mindent, tud alkémiát, röntgen szeme van, szóval nagyon jó hallása van, szaglása és minden. Szóval mondtam, hogy röntgen szeme van, szóval lássa az ellenséget messziről, akkor messzire el tudja juttatni a hangját, akkor messziről hallja az ellenséget. Szóval ott, ha valakivel harcol Narashoma, akkor neki egy mozdulattal megöli az ellenséget, mivel nagyon képzett harcművész, és ugye a világot is, hogyha ennyit csinál, csattant egyet, el tudja pusztítani, de szerencsére nem olyan gonosz, hogy elpusztítsa a világot, még ha néha kattant is, vagyis mondtam, hogy másik énje, a rossz éne az pszichopata, akkor úgy mondom. Mégis valahol jó az is, csak nem látszik annyira, ő nem mutassa ki ezt. Szóval mutatok még egy pár rajzot. Róluk. Szóval igen, nagyon szeretik egymást. Szóval visszatérve a történethez, amit én akarok, vagyis már én megálmodtam 15 éve, és pont ezért kell felszólalnom a démon királynővel kapcsolatosan, hogy én már ezt megalkottam, a démon királynőt, de egymagam nem igazán jutottam úgy semmire. Szóval egy ekkora világot egymaga nem tudsz megcsinálni, főleg, hogy nincs is meg hozzá a szakképesítésed, vagy hogy mondjam. Szóval, és még egy cucatnyi rajz van itt. Szóval igen, én ezeket nem csak úgy papírra vetem, és jól van, hanem ezeknek érzelmi jelentőségük van. Szóval igen, és érzem, hogy most szemben mind a két karakter, még a Sasamaru kitalált karakter is, és érzem, hogy az apja se örül neki, Inutashino, mert ugye, mert mondtam, hogy alvilági karakter,
vagyis oda száműzik a tettei véget az alvilágban, de ő ugyan, hogy lássa a halottakat, a zombikat és mindent, szóval ő irányítja őket, szóval így oda fog kerülni hozzá Inutashi no is, és nem szellemként lássa, ugyanígy lássa, vagyis meghalt Inutashi no is, csak ő az alvilágban, ha lemegy, akkor találkoznak Inutashi Noval, ugyanígy ilyen állapotban, mintha élő lenne, szóval tudnak beszélgetni, és Sasamaru is tud találkozni, meg Inuyasha is tud találkozni az apjával, aki már halott. Ha Narát megkérik, hogy hagyj menjen velük a alvilágba. Szóval igen, visszatérve Rinhez, most biztos, hogy utálni fogtok ezért. Rin az ugyanúgy megmarad nekem is a sorozatban, vagyis a történetemben, de Rint az később fogja ugyanígy megismerni, hogy megtámadják a farkasok, stb. Találkozik vele, de akkor már Nara és Sasamaru már ugye szerelmes párok és egyebek. Szóval Rint szeretni fogja Sasamaru ugyanúgy, csak nem ilyen kapcsolat van köztük, hogy a végén egymásba havarodnak, mert ezt Sasamaru is tudni fogja, vagyis tudja, hogy ha Rinbe szerelmes lesz és egyebek, ő meghal ugye, mert ember, nem sokáig fog élni, és csak veszélybe fogja küldeni, vagyis csak veszélybe lesz vele Rin. De pont az a jó, hogy mikor találkozik Rinnel Sasamaru, és ugyanígy felnő, meg minden az én történetemben is, csak Rin akkor pont talál magának egy egyenrangú párt, ugyanígy lesznek gyerekei is, de Sasamaruval ugyanígy megmarad az a jó kapcsolat közöttük, csak azért. Szóval Nara is fog tanulni sokat Rintől, mert Rin kiskorában találkozni fog egy párszor Nara Shomával, és igen, Nara Shoma is fogja megszeretni az embereket ő által, és sok mindent. Szóval Rintől jelentősége van a történetemben, mert ezt tanulni fog ő is, és ugye Narát senki nem ölheti meg, és mondtam, nagyon jó, hűséges és védő, így Rinnek se semmi baja nem lesz, szóval inkább védeni fogja Nara Shoma őt is. Szóval Rinnek egy nagyon jó élete lesz itt is az én történetemben, csak Rin egy másik belerangú személlyel fog összejönni, mert valamiért ez a... Ugye, mert ha most mondjuk úgy, hogy a gyerekei lesznek Sasamarunak és Rinnek, azok is ugyanúgy félszellemek lesznek, mint Inuyasha. Szóval igen, ami most van az én történetemben, Nara Shomának és Sasamarunak gyerekei, azok ugyanúgy nem élő halottak, de ugyanúgy örökölik a kutyaszellem, vagyis az apjuk vérét és az anyjuk vérét, de az megmarad náluk is, hogy örökölni fogják a gyerekek, hogy halhatatlanok lesznek, és gyorsan gyógyulnak, akkor úgy mondjam, hogy gyorsan gyógyulnak. Szóval Nara Shoma is lelövik, szétvádossák és egyebek, azonnal visszaáll a rendes emberi formájában, akkor
igen, még hozzátartozik Narasomának a képességéhez, hogy ő a másik bolygóra így tud oda-vissza járkálni, szóval így a kontinenseken így tud átjárókat nyitni, vagyis a modern világból a Japánba vissza tud menni, Japánból az ő világába, akkor Kagoma világába is el tud menni Narashoma, szóval végtelen hatalma van, ezért mondom, és tud olyan képességet, hogy ilyen füstnek is át tud változni, vagyis olyan, mint a felhőnek. Szóval neki rengeteg képessége van Narashomának. És akkor, na igen. Ehhez hozzátartozik, hogy igen, mit akartam mondani? Már belezavarodtam lassan, amit mondani akarok. Szóval... Ja igen, és Narashoma ugye egy nagyon ismert ember lesz a világban, vagyis ő egy hatalmas sztár lesz, mert ugye elsőnek angyal, vagyis jó, utána amikor már jönnek a gondok, akkor megzavarodik, és alvilágba fog kerülni. De szóval sztár, nagy sztár, és nem azért, mert szép és csönd, nagyon jól fog táncolni, mert igen, nagyon jól táncol Narashoma, szóval táncba is jártas, mindenfélébe. Akkor nagyon szép hangja van, szóval angyali hangja van, szóval olyan sztár, aki megint popot, rockot és mindenféle műfajt tud elénekelni, szóval ezért fogják még nagyon szeretni, mert mindig jókedvű, csak akkor negatív, hogyha rossz színe van, jókedvű, mondtam, hogy laza, mindenkivel lapecsezik és barátkozik, bár ez lesz a veszte majd a nagyon jó szíve, mert utána már óvatosabb lesz az emberekkel, és a démonokkal, ő is. Mert utána Narashoma, ha egyből valakire ránéz, vagyis végignézi rajta külsőleg, akkor már érzi, hogy ő rossz ember, vagy jó ember. Szóval akkor barátkozik avval az emberrel, ha érzi, hogy jó az aruája, akkor úgy mondom. Szóval igen, Nara így megint nem csak egy ilyen hősi legenda lesz belőle, mert felszabadítja a saját városát majd a zsarnokság alól, hanem Narashoma nagyon tehetséges, ugye, ahogy mondtam. Ja, és a hangszerekkel is nagyon jól tud bánni. Zongorázik, hegedül, gitározik, basszusgitározik, és minden ilyen furiázik, és mindenféle ilyen eszközökhöz ért. Szóval ő egy nagyon ilyen több rétegű karakter, és pont ezért tud mindenki vele azonosulni, és pont ezért fogja szeretni Sasamaru is nagyon, mert neki meg pont az ellentétje, de mégis, ahogy mondtam, külsőleg ő is rideg, akkor odamondó, és de ennek ellenére, hogy ilyen rossz tulajdonsága van, és hirtelen haragó, vagyis forró fejű és makacs, Narashoma, mondtam, hogy jó fej, laza és egyebek, pont ezért fogja Sasamaru szeretni, meg a gyönyörű kék szeme véget. És ugye ezért is fogják tisztelni, mint a sztárvilágban mindenki, szóval ő a legnagyobb sztár
Szóval ő senki nem tudja letaszítani, se a királyságáról, se a énekléséről, vagyis sztárságáról. De ugye vagyis Sasamaru-nak a világában, Japánban, ott ugye annyira nem fog énekelni, hanem inkább a ő világjában, Narasomának a modern világjában, ott jelenik meg az, hogy koncertekre jár, videóklipje van, akkor élőben énekelget, meg ilyesmi. Meg ugye van neki egy bandája, Narasomának. De visszatérve Rinhez, szóval Rin az igazából majdnem Sasamaruval és Narasomával fog együtt felnőni félig meddig. Csak ugye Rin is nagy lesz, kíváncsi lesz. Ja, és igen, Narasoma megint nagyon kíváncsi mindenre. Szóval kíváncsi hamar megöregszik. Szóval igazából pont Rin a modern világba fogja majd megtalálni az ő szerelmét, aki ő hozzá rendeltetett. Akkor úgy mondom, de majd a teljes történetet, amit én már 15 éve megcsináltam és tervezem, és szerintem ez lenne a méltó harmadik rész folytatásának a megtisztelője, hogy inkább, mint hogy új izéket csinálnak, Inuyasha izébizéket, folytatásokat, ami pont ez a új, ez ilyen katvas, semmilyen, ez senki nem tud vele azonosulni. A karakterek azt mondom, hogy jók, de lehetne jobbá csinálni Sasamaru-nak a gyerekeit. És Inuyashának is. Szóval ez lenne az úgy megtisztelő további folytatás, mert ez ilyen nagyon katvasznak érzem ezt a történetet. Visszatérve, és ugye vannak az a Sasamaru, igen, már emleget engem álmaimba. Vannak azok a filmek, az a nem tudom hányadik film, mi lesz a filmek, ja igen, itt van a harmadik film, a világhódítás kardjai, ugye az a harmadik Inuyasha film, és ott is az alvilágról fog szólni, vagyis arról a gonosz kardról, a Inutashino-nak a harmadik gonosz kardjáról szól igazából a film. Na, ugye mivel mondtam, hogy Narasoma az alvilág királynője és parancsolója, én őt is beletettem volna a filmbe, mert ugye régen, amikor még megvolt ez a kard Inutashino-nak az én történetemben, akkor Narasomától félt ez a kard. Ez a gonosz kard. Szóval ő nem tudja, itt a filmben neki a halottak, vagyis ő a filmben az a kard, a halottak nem tudnak parancsolni, mert hiába, hogy ő is erős és egyebek, de Narasomát megmond, ahogy mondtam, a halottai nem azért szeretik, mert végtelen hatalma van és erős, hanem a szíve véget pont azért, hogy jó hozzájuk a halottakhoz.
és pont ezért a kard, és azért a filmben is ez a kard, ez a gonosz kard, a harmadik filmben, Inuyasha filmben nem tudna irányítani a halottakat, mert itt előjön a Narasolma is, bár nem szállna bele a harcba, de mert ezt a kardot is ennyi Narasolmának így elpöckeli amarra, szóval legyőzi egyből. Szóval itt is Narasolma csak igazából annyi lenne, hogy vagyis én igazából annyira tettem volna bele, hogy segít nekik, akkor mindegy, nem azt mondom, hogy harc véget, hogy Narasolma harcolna is a filmben, hanem segíteni az útjukat Sesshomarunak és Inuyashának is. És ugye a karddal is lenne ilyen leszámolhatatlan ügyük, de végső soron ugyanígy Sesshomaru és Inuyasha fogja megölni azt a gonosz kardot a harmadik filmben, csak Narasolma kicsikét meggyengítené, vagy segítene nekik, hogy mondjam. Szóval én őt is beletettem volna a harmadik filmbe, és még nem tudom melyik filmben szerepel még Sesshomaru, de még abban is így csak így pillanatokra, így feltűnő pillanatokra így beletettem volna Narasolmát, de a harmadik filmben jobban beletettem volna. Szóval igen, igazából szerintem ez lenne az optimális folytatása, amit én elmondtam, de hogy megértsétek Narasolmát és Sesshomarunak a szerelmét, amit én mondom, hogy megálmodok és érzek és érzelmi, mint egy gép. Vagyis majdnem olyan, mint egy gép, az agya, és nagyon okos. Mert ugye az ahonnan ő származik másik bolygóról, vagyis démon bolygóról, nagyon okos, és gyorsan tanulnak ottan, és gyorsan tanul. És ugye még Narának van olyan képessége, de ezek majd lassan fognak így előkerülni, ahogy megy a középkori Japánban a történet előre. Szóval meg ugye sárkány, vagyis sárkányévőből született, és a sárkányok azok különlegesek. Szóval személyisége is különleges Narának. Azt akartam mondani, hogy ugye tűzbe is belemehet, savba is, lávába is, akármiben, nem ég meg, és semmi baja nem lesz a testének, szóval nem pusztul el tőle, szóval bármilyen akármit kibír, akkor kimehet a bolygóról is, nem fogy meg ilyesmi, szóval ilyen szuper harcos nő, olyan harcos nő, aki még nem látott senki, olyan szuper fegyver, aki senki még nem látott, vagy hogy szokták mondani. Szóval szuper fegyvernek készül. Meg még tud olyat, hogy a tenger mélyére le is tud nagyon merülni, de akkor se lesz semmi baja, mert ugye lesz olyan képessége, hogy sellővé tud válni. Igen, itt megy a Jurassic Park közben. Sellővé tud válni, és tud koportyókat növeszteni, meg ilyesmi. Szóval ezért van még szép hangja, mert amúgy is szép hangja van, de ezek ilyen adottságok, ugye, hogy még szebb lesz a hangja, hogyha a sztár lesz, szóval a sztár lesz, ahogy mondtam.
Szóval igazából nem fullad meg a vízbe, és tud beszélni a vízbe is. Akkor mondtam, hogy ugye élőhalott lesz, szóval lesznek olyan képességei, hogy a halmaz, vagyis a szilárd testét ilyen halmazzát meg tudja változtatni, akkor át tud menni a falakon, és láthatatlan tud lenni. Szóval nagyon ilyen ravasz támadásai vannak. Akkor tud olyat is, hogy a szemével nagyon messzire el tud látni. Akkor tud olyat, vagyis lesz egy olyan is, hogy olyan képessége, vagyis inkább nem képessége, de adottsága, hogy a karmait ilyen nagyon hosszúra meg tudja növeszteni, a lábán is, meg a kezén is, és abból is tud így méreget kiengedni, és úgy az ellenséget megkarmolja, akkor elpusztul. Szóval, és azokat a karmokat le nem lehet vágni, se eltörni nem lehet, mert olyan erősek. Akkor nagyon jól tud mászni, szóval nagyon jó állóképessége van, és ugye a vámpír is, vagyis megkapja az ilyen vámpír adottságokat. Nagyon gyors, el kell mondanom, hogy kurva gyors. Ez is egy képessége, hogy nagyon gyors, senki nem tudja megfogni vagy csapdába állítani. Akkor még, és több ilyen, nagyon sok, rengeteg képessége van. Szóval akkor úgy mondom, olyan, mint a WoW-ba vannak azok a kasztok, Hunter, akkor varázsló, sámán, paladin, hunter, dékán és egyebek, pieszt, vallok, na mindegy. És vannak ilyen új kasztok is, ugye a WoW-ba már, na ezek a kasztok megvan minden narába. Szóval azért mondom, hogy ő a tökéletes karakter, külsőleg, belsőleg is, de Sasamaru pont ezért szereti, mert ugye ottan ő népében mindig a tökéletességre kell törekedni, vagy kellett törekedni, és mindig is Nara is arra próbált törekedni, de soha nem volt senkinek semmi jó, amit csinált, és elege volt, és ő már nem vágyik pont a tökéletességre, pont az ellentétét akarja, hogy nem kell tökéletesnek lenni, így is lehet valakit szeretni, ha nem tökéletes. Na, és még nem tettem hozzá, hogy ugye mondtam, hogy ravasz, mondtam, hogy nagyon gyors, és ugye nagyon jó harcművészetben, minden harcművészetben, mert ugye magától fogja tanulni ezeket, akkor a mesterétől, szóval most nem sorolom fel, csak egy néhányat. Ninja, szamuráj, akkor kungfúzik, több ilyen harcművészetbe jártas. Szóval mondtam, hogy nagyon jó céloz, ez igaz a karakterre, mert soha nem téveszti, vagyis nem téveszti el a találatot, és szóval nagyon jó vadász, akkor úgy mondom. Mert ugye majd a történetben, amit el fogok nektek mondani, abban Nara az már nagyon hamar, vagyis náluk nagyon hamar kezdik el a katonáskodást, vagy az ilyen izét. És ugye nagyon képzett, ezért mondom. És ugye a Sasamaru is sokat fog tanulni tőle, ebből a szempontból. Meg ugye, ahogy mondtam, belsőleg, Narasoma belsőleg úgy van tervezve, hogy nem tökéletes, pont azért, mert mindenki a tökéletességet akarja. Sasamarunak is pont az a neve volt, tökéletes penge, vagy valami ilyesmi. Narának a
Narasómának a neve, vagyis úgy hívják, hogy Chan Arisha Narasóma, de később csak mindenki Narának fogja hívni. Én is azért vettem föl, mert imádom a nevét. A Narasóma azt fogja jelenteni neki, hogy a neve jelentés, hogy fekete démon. Igen, fekete varázslatot fog majd használni mindenhez, de ugye még az elején nem fogja használni nagyon a fekete varázslatot, majd hogyha a történetben elmondom, mikor fogja használni a fekete varázslatokat, de tud fekete varázslatot használ. Akkor elmondom belsőleg, hogy még milyen személyisége van, mert elkezdtem nektek mondani, akkor mondtam, hogy ugye igazságos, vagyis mindig betartsa az ígéretét, ha valakinek megígéri, nem bír az igazságtalanságot elviselni, akkor vadteremtés, forrófejű, nagyon bátor, és nagyon aranyszíve ment, és túl nagy szájú, ugye mondtam. Ha valami nem tetszik, azt megmondja a másiknak. Ugye... Mit akartam mondani? Mondtam, hogy... És ahhoz hozzátéve, hogy nagyon vad teremtés, ezért pont Sasamaru az a jó, hogy ő kordába fogja tudni tartani Narának a személyiségét. Szóval tanulnak egymástól, ja, és igen, kicsikét dill is, ugye, hogy mondtam, hogy pszichopata, szóval mikor a rossz névé változik, kegyetlen, igen, nagyon csúnya szája van, szóval nagyon csúnyán tud beszélni. Kegyetlen, nincs szíve, akkor nagyon kőszívű, de amúgy is kőszívű, csak ő elrejti az érzéseit, és ugye csak Sasamaru lássa az igazi érzelmeit Narának. Meg Inotashi no, vagyis aki már nagyon régóta ismeri. És ugye ezt a másik énét, azt a pszichopata énét Narasómának Sasamaru ezt is kördába fogja tartani, mert Narasóma nagyon hűséges típus, és a végsőig kitart valaki mellett. Szóval neki nincs a szótárában olyan, hogy feladom, és ilyesmi. Szóval nagyon kitartó, harcba is mindenbe, és nem kér segítséget, mert ugye büszke, mondtam, a nemes családból származik, szóval ő is büszke, mint Sasamaru, de azért, hogyha kell, mégis kér segítséget. Hát nem mindenkivel szokott mondjuk úgy osztozkodni, de Sasamaruval mindent megoszt valamiért. Akkor nagyon tapasztalt, hogy mondjam szépen, szextéren. Szóval Sasamaru nem szenved abba se hiányt, szóval Sasamaru abban nem fog szenvedni hiányt a nemi életükbe sem, mert ugye Narasóma nagyon tapasztalt, és mindig valami új dolgot tud neki mutatni, szóval egy akróbata Narasóma. És ugye ezért mondom, hogy nagyon szenvedélyes az ő szerelmük, szóval igen, és még van olyan tulajdonsága, hogy amilyen jó neki a állóképessége, néha olyan béna, és ugye perverz is egy kicsikét, igen, szereti a szép fiúkat, mondjuk úgy, szóval szokott ilyen perverz utalásokat is tenni Sasamarunak,
ami Sasamaru nagyon jó sokat nevetni az álmomba. Szóval, és nagyon jó tud förtölni. Szóval ilyen biztosan tud förtölni az emberekkel, de jó, nagyon jó tud förtölni másokkal. Akkor... közben elfelejtettem. Akkor... ugye... szeret mindenkinek az agyára menni. Nem direkt, csak szeret mindenkinek az agyára menni. Szóval... szeret ő az okos lenni, de amúgy is nagyon okos, mondtam, mert ők modern világból jött és nagyon fejlett a mai Japánhoz képest, vagyis az Inuyasha történetben az a Japánhoz képest, és ugye